Szenvedélyesen hiszek abba, hogy bárki képes a változásra. Az önbizalom hiányomat oldottam az alkohollal. És az a borzasztó ebben, hogy az ember, amikor ettől szabadul, akkor nem tudja, hogy ki is ő. Függőség kezelésében én mindig azt szoktam mondani, hogy figyelj, nem az lesz a célunk, hogy megszabadulj a függőségtől, hanem az lesz a cél, hogy megismerd azt, és felépítsd azt, akivé válni szeretnél. Mert az, hogy előtte milyen voltál, az kb. Így mindenki tudja. De az, hogy te egyébként milyen ember vagy, és milyen emberré tudsz válni, azt ők nem tudják, meg még te sem. De itt segítünk abban a lovakkal, hogy felépítsd azt az eszköztárat, amivel meg tudod támogatni az új embert. Ha ez életed első Karizma podcastje, akkor nagyon örülök, hogy itt vagy, érezd magad jól velünk. Ha ez már nem az első, és inspirálnak, elgondolkodtatnak a Karizma podcast epizódok, akkor megtennéd, hogy ránézel a YouTube feliratkozás gombra, hogy benyomtad-e már. Ez a legegyszerűbb módja annak, hogy kifejezd azt, hogy értékesnek találod a munkánkat, és támogatsz minket. Nagyon köszönöm a teljes csapat nevében. Az elmúlt 10 év karizmatikus előadó tréningjein számtalan értékes embert volt már szerencsém megismerni. És olykor találkozom olyanokkal, akik nálam a jó ember kategóriába kerülnek be. Ők azok az emberek, akikről első pillanattól fogva érzem, hogy becsületesek, hogy talpig csupa szív emberek, és szoktam mondani, hogy tőlük vennék akár használt autót is, úgyhogy nem is ismertem őket korábban. Ma egy ilyen vendéget hívtam meg nektek, aki nem más, mint Csillag Sándor, a lovasember személyesen. Sanyi, nagyon örülök, hogy évek óta ismerjük egymást, de végre elfogadtad a meghívásomat. Köszönöm szépen a meghívást. A lovasember. Mit jelent az, hogy a lovasember? Lovasember az maga a lovas coach, mert ezzel foglalkozom most már, mondhatom, hogy főállásban, és a ló az egy nagyon fontos szereplője ennek a folyamatnak, hiszen ő adja meg azt a keretrendszert, azt a támogatást, amiben igazán tudunk különbözni egy hagyományos coachingtól. Mi az, amit a ló megmutat, amit mondjuk egy ember nem tudna úgy megmutatni? Nincsenek benne szerepek. Nincsenek benne azok a korlátok, azok nevezzük ilyen színészi tehetségnek, ami bennünk van. És így hitelesen tükröz vissza bennünket. 2021 áprilisában én voltam nálad egy ilyen lovas coachingon, és óriási élmény volt számomra. Mégpedig azért, mert ez volt az első találkozásom egy lóval, ami egy 5-600 kilós, segíts, mekkora állat? 5-6-7-8. 5-6-7-8, tehát hogy elsőre egy hatalmas, félelmetes, óriási állat, ami pikpak fejbe tudna rúgni és elintézni egy életre. Most ehhez képest, ahogy igyekeztem közeledni a lóhoz, nemhogy bántani akart engem, hanem félt tőlem. És valójában azt a félelmet tükrözte vissza, ami bennem volt. És csak pár órát töltöttem ott veled szálkán és a lóval, de nagyon erősen élnek bennem a mai napig azok az élmények. Miért a lovat tartod az egyik leghatékonyabb módnak? És mesélsz valamilyen élményt, akár sajátodat, akár másét, hogy miben tud segíteni a ló? Azért tartom egy nagyon hatékony önismereti módszernek és lehetőségnek a lovas coachingot, mert a ló az energiákkal működik, ahogy egyébként mi is. Egy 50-es cégvezető megfordult nálam, és megvoltak a saját maga kihívásai, amivel jött, de most nem ez a lényeg, hanem az, hogy ott mi történt pontosan. Kértem, hogy akkor kapcsolódj a lóval, megbeszéltük, hogy ez hogy fog történni. Elindult a ló felé. Kérdezem tőle, hogy minden oké? Azt mondja, persze, minden oké. Nem félek, minden rendben van. Elkezdett közeledni a lóhoz, egyszer csak megállt. És nézett rám. Kérdezem, mi a baj? Azt mondja, félek. És kérdezem, hogy mitől félsz? Azt mondja, hát a lótól. De mondom, az előbb nem féltél tőle 1 perccel ezelőtt. Azt mondja, igen, de közelebb éltem, és olyan nagy. És aztán természetesen kibontottuk azt, hogy mitől is fél valójában. Mert nem a lótól.
Hanem mitől? Az utána folyamatban kiderült, hogy voltak olyan belső félelmei, ami tulajdonképpen megkérdőjelezte az ő vezetői identitását. Hogy a benne lévő félelem az mennyire ragad át a kollégákra. Mert hogy lehet, hogy az volt benne, hogy egy vezető nem félhet, vagy még ha fél is, nem mutathatja a félelmét. Pontosan. De amikor a lóval kapcsolatba került, akkor ez a félelem azonnal megjelent a térben. És ezt el is mondta ott is, hogy nem félek, megyek, minden oké. Közben pedig mégis, és ott kijött. És tudott végül kapcsolódni a lóhoz? Természetesen tudott, mert ilyenkor megvannak a megfelelő oldási feladatok, amivel ezt tudjuk kezelni. Neked milyen volt a kapcsolatod a lóval kezdetben? Mesélsz erről, illetve mikor kezdődött ez? Nekem rengeteg lovas élményem van, de így, ami legelőször eszembe jut, az nyilván a gyerekkoromhoz köthető. Gyerekkoromban emlékszem arra, amikor a apukámnak a nagybátyja jött a lovasfogattal, akkor még ugye jártak lovasfogattal, és akkor felülhettem, mentünk ki a pincéhez, és ülünk, zötyögünk a kocsival, és egyszer csak mondja Jóska bácsi, hogy na fiam, itt a gyeplő. És átadta a gyeplőt. És én voltam ilyen 6-7 éves forma, és hát akkor először megtapasztaltam a vezetés élményét. Ugyanakkor nagyon érdekes, hogy már így felnőtt fejjel visszagondolva megtapasztaltam a vezetésnek a felelősségét is, és a felelősségből fakadó félelmet. Hogy én most itt 2 hatalmas muraközi lovat egy gyeplővel próbálok tartani és irányítani, nézem az öreget, az nem is foglalkozik vele, hogy mit csinálok, most mi fog történni, de azért megoldottam a feladatot, és egyébként ez így egy életre szóló élmény lett. Ami valószínűleg, hogy már akkor megindított abba, hogy így a lóval végig kapcsolatom lesz az életem során. És hogyan alakult később a kapcsolatod a lóval? Aztán ugyanúgy, mint minden más kapcsolat, hogyha az ember nem ápolja, nem gondozza, akkor bizony el tud távolodni, és ez így volt az én életemben is. Volt az életemnek egy olyan jelentős szakasza, amikor nem volt a ló az életemben, ugyanakkor egy idő után éreztem azt, hogy szükségem van valami kapaszkodóra, vissza kell térnem a természetbe, vissza kell térnem azokhoz a támaszokhoz, amik régen rendelkezésemre álltak, és ilyen volt a ló. És aztán elkezdtem újra eljárni lovagolni, elkezdtem újra kapcsolódni a lóval, aztán saját lovat vettem, és így szépen fölépítettem egészen odáig, hogy ma lovas coachinggal foglalkozom. Mondtad, hogy 6-7 évesen volt először kontaktod lóval, amikor, hogy mondtad, 2 muraközit vezethettél. Igen. Ugorjunk már vissza a gyerekkorba, hogy milyen volt a kis Sankó, milyen volt a gyerekkorod? Mire emlékszel? A zsiványságra. A zsiványságra? Igen? A zsiványságra emlékszem, meg hát a szüleim is emlékeznek rá. Hát tényleg minden zsiványságban benne voltam, és ezzel együtt járt az is, hogy állandóan kint voltunk. Ugye a természetben. Ha volt egy fa, én biztos, hogy fölmásztam rá. Ha volt egy árak, akkor biztos, hogy én belemásztam. Ha az árokban volt egy kis sár vagy víz, akkor az biztos, hogy előkerült, és beleragadtam. Szóval, hogy mindig így próbáltam megélni a természetet, és nagyon érdekes, hogy már gyerekkoromban, egész kicsi gyerekkoromban, hogyha valami vélt vagy valós sérelem ért, akkor mindig az állatok közé menekültem. Konkrétan volt, hogy a disznóolba bementem, és akkor ott a disznók között úgy megkucorodtam, és akkor úgy voltam vele, hogy na, itt nem bántanak, ezek engem megértenek, meghallgatnak, elfogadnak, és itt jól érzem magam. És aztán ez így volt a lovakkal. Mindig, amikor mentem lovak közé, akkor semmi másra nem vágytam, csak hogy ott legyek velük. És ott álltam az istállóban, néztem, ahogy szuszognak, néztem, ahogy most ezt is utólag felnőtt fejjel ismertem föl, hogy ami igazán elvarázsolt, az a jelenlétük, hogy mennyire jelen tudtak lenni. És egyébként a coachingban ez a legnagyobb hozadéka és előnye, hogy a ló az jelen van. A ló nem tud nem jelen lenni, ellentétben velünk emberekkel, ugye? Így bizony, pláne az urbánus környezetben. Amikor körbe vagyunk véve annyi ingerrel a mai világban, hogy egyszerűen elfárad
az agyunk, elfáradunk mentálisan, anélkül, hogy tudnánk róla. És ez nagyon jól megtapasztalható a városi ügyfeleknél, akik eljönnek hozzám, hogy így élvezik azt, hogy detektálják a környezetüket. Kimondottan élvezik, hogy ezt is észrevettem. Szoktunk is csinálni az elején egy ilyen megérkezés gyakorlatot, amikor is azt csináljuk, hogy elcsendesedünk, és minél jobban megfigyeljük a környezetet, ahova megérkeztünk. És mindig azt szoktam mondani az ügyfeleknek, hogy a hangyát is előbb észre kell vegyük ahhoz, hogy megcsodáljuk. És ez egy pár perces gyakorlat, de már elképesztő, hogy mennyit tud nyitni rajtunk, és mennyire másként vagyunk ott jelen, mint a hétköznapi életünkben. És hol van ez a bizonyos ott? Segíts már, mert én voltam már Szálkán, ami tényleg egy ilyen mesebeli kis falu, de hogy írnád le a podcast hallgatóinak, nézőinek, akik még sose hallottak Szálkáról? Szekszárdi borvidék spirituális gyöngyszeme. Ezt nem én nevezem így, hanem azok a turisták és vendégek, akik a faluba látogatnak. És ugye én azt szoktam mondani, hogy ha valamire azt mondjuk, hogy spirituális hely, azt nem kell magyarázni. Azt meg kell élni, és aki odajön, az utána nem is kérdezi, hogy hát ez miért az, hanem egyszerűen érzi. És az jut eszembe, amikor a anyósomnak a nagybátyja már jó 80 éves volt, János bácsi eljöttek hozzánk, és akkor kérte, hogy ő szeretne oda följönni. Föl a dombra. Jó pár lépcső van föl a dombra, az udvarban, ahol egyébként a lovak is vannak. Fölsétálunk, a kisöreg már nagyon nehezen baktatott föl, és amikor fölértünk, körbenézett, és azt mondja, hogy el is sírta magát, hogy olyan, mintha otthon lennék. Mert Erdélyből jöttek, és ahogy meglátta a dombokat, az erdőt, ami körbeveszi, akkor ez fölébresztette benne. Hát ilyen Szálka. De alapvetően te városi gyerek vagy, Sanyi, nem? Vagy tehát azért a városhoz is van kapcsolatod, vagy volt legalábbis? Városi ficsúr voltam az életem egy szakaszában, valóban, de egyébként Szekszádról származom, és Szálka pedig Szekszád mellett van. Mondhatom, hogy egy kicsit kijebb költöztünk, illetve a fővárosból szépen haza költöztünk előbb-utóbb, és ebből Szálka lett. Mesélj még a lóval való kapcsolatodról. Az ugrik be, amikor azt mesélted nekem, hogy volt idő, amíg azt gondoltad, hogy te most már teljesen jóban vagy a lóval, teljesen kontrollálod, majd rájöttél arra, hogy nem kapcsolódsz vele igazán mélyen. Volt egy olyan életszakaszom, ami szerintem sokunknak, hogy így elképesztő tempóban éltem. És ez azzal is járt, hogy amikor kimentem lovagolni, az a következőképpen nézett ki. Mondtam a feleségemnek, szívem, elmegyek lovagolni. Mikor jössz? Max 1 óra. És fölrohantam a lóhoz, éppen lecsutakoltam, amennyit igényelt, földobtam a nyerget, kimentem az erdőbe, kirohantam az erdőbe a lóval. Egy iszonyatos álmokfutás minden szinten, nem hogy kapcsolódni nem kapcsolódtam a lóval, hanem egyáltalán nem voltam jelen. Nem voltam a ló hátán. Fizikálisan ott voltam, de mentálisan, szellemileg nem voltam ott. És aztán, amikor leszálltam, akkor nem éreztem jól magam. És a ló sem. A lóvon is érződött az, hogy ez neki nem jó. Egyébként is azért a ló, azt hadd áruljam el, hogy ő nem élvezi a lovaglást. Tehát ő azt élvezi, hogyha háborítatlanul legelészhet. Ez az ő komfortzónája. Minden, ami ettől eltér, az neki nem annyira jó. Akkor mégis miért csinálja meg? Azért, mert van benne egy olyan együttműködésre való hajlam és alázat, ami sokszor bennünk nincs meg. És többek között ez az, amit a lótól meg tudunk tanulni. Hogy nagyon sokszor a kontroll, az, hogyha valamit képesek vagyunk kontrollálni, az adja meg az igazi szabadságot. Pont ma reggel, amikor mielőtt jöttem, elvittem még a kutyákat sétálni, éppen pirkat, kinyitom a kenelt, és addig nem jöhetnek ki, amíg nem kapnak jelzést rá. Ők már remegnek, hogy hadd szaladjanak az erdőbe, de nem.
megvan a fegyelem, megvan a kontroll, és amikor ezt megkapják, akkor mehetnek a szabadságba, és ők ezt tudják. És ezzel ők boldogok. És amikor szabadon szaladgálhatnak az erdőben, az a minden, akkor mindenük megvan, a szabadságuk. De ezt megelőzi egy fegyelem. Mi kell ahhoz, hogy valaki képes legyen fegyelmezni a lovat? Mindenkinél működik? Kapcsolat nélkül nem megy. Nincs meg a kapcsolat, akkor fegyelmezés sincsen. És ezt, hogyha belegondolunk, akkor mennyire fontos a mi életünkben is. Mondjuk vezetőként. Hogy próbálok én a kollégáimmal együttműködni, a kollégáimat együttműködésre bírni kapcsolat nélkül. Te vezetőként is dolgoztál éveken keresztül. Annak mi volt a fontos tanulsága a lovak tekintetében? Mire jöttél rá vezetőként? Az egyik, amire rájöttem, az ez, amiről beszéltem, a kapcsolat. Sőt, meg is erősödtem ebben több ízben, mert elég sokat kérdezek. Járok a világban, és kérdezek. Az egyik barátoméknál voltunk vacsorán, fölhív a barátom másnap, és mondja, hogy te képzeld el, mi történt. A fiam, mikor elmentél, oda jött, és mondta, hogy te apa, ez a Sanyi bácsi olyan furcsa. Hát akkor jót rötyögtünk, ugye? Furcsa. És kérdezem tőle, miért? Azt mondja, mert annyit kérdez. És igen, én kérdezek, azért kérdezek, mert érdekel a válasz. És azt gondolom, hogy az a legjobb kérdés, amire nincs válasz. Mert arra kezdjük el keresni a választ. És ez azért jutott csak eszembe, mert egyszer egy recepciós kolléganőt megszólítottam vendégként egy szállodában. És kérdezem tőle, hogy miért szeret itt dolgozni? Mire a meglepő válasz? Én nem szeretek itt dolgozni, uram. Kérdezem tőle, és miért nem szeret itt dolgozni? Tudja, azért nem, mert nem érzem magam megbecsülve. És kérdezem tőle, hogy és mitől érezné magát megbecsülve? És tudod, mit válaszolt? Hogy tudja, nekem az is elég lenne, hogyha észrevesznek a főnökeim. És talán ez az, amit tanultam, és ez megerősítette ezt, hogy a kapcsolatnak az első lépése, az egyik kulcsa az, hogy észreveszem az embert. Most az úrik be erről, hogy így hallgattalak, hogy Edith Eva Eger az Ajándék című könyvében írja le, hogy valójában mi emberek mindannyian az úgynevezett Mester 3-asra vágyunk, és ez nem más, mint a figyelem, az elismerés és a szeretet. Mindenki arra vágyik, hogy figyeljenek rá, hogy ismerjék el a munkáját, a tehetségét, és a nap végén pedig szeretetre vágyunk mindannyian. Így van, magam is olvastam a könyvet, és abszolút egyetértek vele. És ami erről eszembe jut, és egyébként ez már ugye kapcsolódik megint a lóhoz, hogy volt nálam egy céges csapat, és volt páros feladat. A páros feladatnak az volt a lényeg, hogy közösen kellett végrehajtani a lóval egy konkrét folyamatot, és 2 kolléga csinálja a feladatsort, és egyszer csak az egyik megszólal, hogy nekem elegem van ebből, én ezt így nem tudom megcsinálni. És akkor kérdeztem tőle, hogy ezt megismételnéd? Azt mondja, én ezt nem tudom megcsinálni. Kérdezem tőle, hogy és egyedül kell megcsinálnod? Mire ránéz a társára? Hú, tényleg! Hiszen 2 vagyunk, és közös feladat volt. És oda jutott, hogy ő csak magáról beszélt, hogy ő nem tudja megcsinálni. De hogy miért jutott ez eszembe, azt most nem tudom neked megmondani. Hát majd később beugrik. Igen. Én tudom rólad, hogy nagyon színes életed volt és van is. Mondtál egy ilyet, hogy te városi ficsúr voltál. Ugorjunk már vissza abba az időbe, hogy jobban megértsük, hogy jutottál a mai Sándorhoz. Hogy képzeljünk el egy városi ficsúrt? Néha megfordulnak nálunk régi barátok, nem sok van, és akkor előkerül egy-egy régi történet,
például egy asztal tetején táncolás, és akkor gyerekeim néznek rám, és mondják, apa, te az asztal tetején táncoltál? Igen, előfordult ilyen is. Ami aztán nem annyira vidám történet, mert ez azért odáig vezetett, hogy egy-egy sörből több lett, a hétvégi sörözésből, hétvégi bulizásból már hétköznapi is lett, mindig kezdtük azzal, hogy a csütörtök az a kispéntek, aztán hát már akkor szerda is, és igazából oda jutottunk, volt egy ilyen kis, nevezzük, Tivornya csapatnak, akikkel így a hétfőt azt azért megtartottuk, de egyébként a többi nap az bulizással telt, és ennek bizony komoly függőség lett a vége. Ami, hát nem kell lecsetelni, hogy mivel jár, de én azt gondolom, hogy elég mélyre sikerült jutnom ezáltal az életmód által. Mennyire mélyre? Nehéz a kérdés, hogy mennyire mélyre, vagy nem a kérdés nehéz, hanem megfogalmazni azt, hogy mennyire mélyre. Talán az jut eszembe, hogy apám, aki egy nagyon bölcs ember, mondta annak idején, hogy fiam, korpa közé keveredsz, megesznek a disznók. Elképesztő cinikus voltam abban az időben, nem is értettem, hogy miről beszél. Ugyanakkor, amikor végig gondoljuk azt, hogyha valamit elfogyasztunk, az ugye átmegy az emésztőrendszeren, és hova jut, meg milyen formában, talán ez. Talán ez jut eszembe, hogy az emésztőrendszeren áthaladva egy ilyen végtermékként a porban heverve. Ez a szint. Tehát romboltad a testedet? Ezt mondhatjuk így is? Romboltam a testemet, de ez nagyon érdekes, mert én azt gondolom, hogy a test rombolásánál hatványozottabban jelentkezik a lélek rombolása. Az, hogy egyébként mit okoz a lélekben, az nagyon érdekes, mert én azt gondolom, hogy a függőség igazi fájdalma az a józanságban érződik. Tehát amikor már az ember megszabadul, és szembesül azzal, hogy Atya ég, Atya Isten, hova jutottam, milyen szintre jutottam el, és mit okoztam magamnak és másoknak ezáltal. Nekem az a sejtésem, hogy amikor valaki függővé válik, akkor mindig a valóság elől menekül valami olyan állapotba, ahol kevesebb a fájdalom, vagy egyáltalán nem érez fájdalmat. A te életedben ez hogy történt? Nálad is ez volt a recept? Sok oka lehet, ugye én azóta elég mélyen kutatom a témát, és foglalkozom is vele. Ugye a coaching alkalmakra számos ügyfelem keres meg függőség problémákkal. Szóval számos oka van. Én személy szerint az önbizalom hiányomat oldottam első körben az alkohollal. Amikor alkoholt fogyasztottam, akkor éreztem magam igazán önazonosnak. Ez vagyok én. És az a borzasztó ebben, hogy az ember, amikor ettől szabadul, akkor nem tudja, hogy ki is ő. És ugye föl kell építenie önmagát. És ezért én azt szoktam mondani, hogy a függőség kezelésében, ahogy én támogatom azokat, akik szeretnének szabadulni, én mindig azt szoktam mondani, hogy figyelj, nem az lesz a célunk, hogy megszabadulj a függőségtől, hanem az lesz a cél, hogy megismerd azt, és felépítsd azt, akivé válni szeretnél. Mint új ember. Mert az, hogy előtte milyen voltál, az kb. Így mindenki tudja. Úgy ismernek téged. De azt, hogy te egyébként milyen ember vagy, és milyen emberré tudsz válni, azt ők nem tudják, meg még te sem. De itt segítünk abban a lovakkal, hogy felépítsd azt az eszköztárat, amivel meg tudod támogatni az új embert. Azt, akivé válni szeretnél. Ez nagyon jól hangzik, és most visszagondolok a saját lovas élményemre nálad. Tudomásom szerint nekem nincs durva függőségem.
habár szerintem mindenkinek van, ha más nem az okostelefonja, szerintem az egy függőség. Szívesen beszélek erről. Oké, sőt, erre is van saját módszered, de az a kérdésem, hogy oda megy hozzád egy függőséggel küzdő bárki, egy vezető, nem vezető, akkor hogy tud ebben segíteni a ló? Ez egyik kérdés. A másik pedig az, hogy mik a leggyakoribb függőségek, amikkel te dolgozol, amikkel te hatékonyan tudsz segíteni a ló által? A ló egyértelműen abban segít, hogy egy teljesen más környezetben, egy teljesen más perspektívában enged betekintést az embernek az életébe, és ott ugye a lóval való közös alkalmak, azok mindig arra is szolgálnak, hogy bizonyos működési mintákat, mechanizmusokat, amik egyébként a függőségben tartanak bennünket, azokat ne csak felismerjük, hanem tudjuk magunkban átkódolni. Mondasz konkrét példát? Például valakinek van egy belső szorongása, egy belső félelme, amivel így nem tud mit kezdeni, ezért szerrel próbálja oldani. Kábítószerrel? Például kábítószerrel, vagy alkohollal, ugye, és még nagyon-nagyon sok egyéb szer van, és függőség van, étellel, így van. És ugye ott, amikor a lóval dolgozik, akkor ő csak belülről megéri, én pedig látom kívülről is. És tudok neki föltenni olyan kérdéseket, amikkel ő nem csak megéli, hanem rá is jön arra, hogy egyébként az a szorongása, ami a lónál is kijön, az honnan is ered valójában. És ott kijön. Uh-huh. Mindig szoktam mondani, mikor fölmegyünk a lovakhoz, hogy zsebkendő van-e nálad? És meg szokták kérdezni, hogy miért? Mondom, azért, mert általában azt használni kell. És azért kell használni, mert sírni fogsz. És azért fogsz sírni, mert olyan mélységek jönnek elő, amiket így tudsz csak feldolgozni, hogy a sírással segítesz magadon. És ez jó. És ezt a felszabadultságot egy ilyen hagyományos coachingban, vagy terápiában, vagy bármilyen más területen sokkal nehezebben tudják, azt gondolom, a kliensek, az ügyfelek megélni. És itt jön megint be az, hogy a természetnek itt mekkora ereje van. 1980-as években egy amerikai házaspár, Kaplan házaspárnak hívják egyébként őket, a Michigani Egyetemen csináltak egy kutatást, ami arról szólt, hogy bebizonyítsák azt, hogy a városi, az urbánus létnek és a természeti környezetnek milyen hatása van az ember. Egyébként konkrétan a kísérlet arról szól, hogy 2 csoportot, az egyiket a városban, a másikat a természetben hagyták időt tölteni, és utána egy konkrét memória feladatot kellett mindenkinek végrehajtani. És a természetben lévők 20%-kal jobban teljesítettek, és utána megcserélték a csapatot, és ugyanúgy a másik csapat is jobban teljesített, és még sok kísérletet csináltak, de egész egyszerűen ezek mind azt támasztják alá, hogy milyen elképesztő ereje van a természetnek. És hogyha ez még kiegészül egy lóval, ami egy természeti lény szintén, akkor igazán be tud melünket hozni a jelenbe, az önvalónkba. Hogy állsz most a saját régi függőségeddel? Ha arra irányul a kérdésed, hogy tartom-e még magam, és szabad vagyok, akkor azt tudom válaszolni nagy örömmel, hogy természetesen igen, és egyre inkább megértem, és elfogadom a függő magamat. Mert hogy az is a részed. Így van. Ez egy nagyon fontos része egyébként a függőséggel való munkának és a függőségtől való szabadulásnak, hogy elfogadjuk azt az énünket. És nem csak elfogadjuk, hanem meg tudjunk bocsájtani. És én abban hiszek, a saját magam életében ezt tapasztalom, a saját életemben, hogy a megbocsájtás úgy működik, hogyha képessé válok arra, hogy már másként tekintsek rá. És
önmagamnak való megbocsájtás is az, hogyha én már másként tudok tekinteni önmagamra. Igen ám, csak van egy probléma ezzel, hogy ebben is vissza tudunk esni. Már nem a függőségben is, de én most nem arra gondolok, hanem abban, hogyha ér valami olyan impulzus bennünket, ami visszaránt abba a működési mechanizmusunkba, akkor megint úgy tekintünk magunkra, mint annak idején. És az nagyon fontos, hogy eljussunk oda, hogy ezt felismerjük. Hogy most megint nem a megbocsájtó tekintettel nézek magamra. De mikor bocsájtottál meg magadnak? Emlékszel arra a pillanatra? Így pillanatra nem emlékszem, és én egyébként a változást, az újjászületést, a gyógyulást azt nem egy ilyen zajos forradalomnak tartom és élem meg, hanem ez egy élethosszig tartó folyamat. Ami egyébként nagyon érdekes, hogy én azt mondom, hogy akkor kezdődik el, amikor szabadulunk. A szabadulás akkor kezdődik, és talán itt megint Edith Éva Égert lehetne idézni, amikor megszületik bennünk a döntés. A döntés arra vonatkozóan, hogy ez így nem oké. Ezt én már így nem szeretném. Nem, ezt már nem akarom többet. Az egy elképesztő motiváció lehet a gyógyulásra. Megbocsájtunk magunknak, megszületik a döntés, hogyan tovább? Ugye a függőségnek nyilván vannak szintjei. Én azt szoktam mondani, mindig megelőzi egy előzetes beszélgetés azt, amikor valaki eljön hozzám, és én mindig azt szoktam kérni, most is van egyébként ilyen ügyfelem, aki éppen most még a terápiában van. Tehát én a terápiának az első szakaszában nem tudok segíteni. Az egy nagyon komoly felelősség, és egy nagyon komoly szakmai munka, és egyébként orvosi szint, hogy valakinek tudjanak segíteni, aki nagyon-nagyon mélyen van a függőségében. És amikor ezen keresztül megy, én akkor tudok neki segíteni abban, hogy tudja az új énjét felépíteni, és hogy tud a társadalomba már egy új emberként visszaintegrálódni. Mert azért nagyon nehéz visszaintegrálódni, mert nyilván sok mindenen tudunk változtatni. Már a környezeten, a közösségen, ahova visszakerülünk, stb. Ugyanakkor van sok minden, amit nem tudunk változtatni. És az a környezet, az minket úgy detektál, ahogy előtte voltunk. És nagyon sokan ezért esnek vissza, mert annak egyszerűbb megfelelni. Említetted, hogy ma már a függőség kategóriába beletartozik az okostelefon is. Mit gondolsz erről? Hogy látod ezt a kérdést? Nagyon nagy kihívásnak látom ezt a kérdést. Már a jelenben is, de a jövőben különösen. Saját magamon is tapasztalom, a családomon, a gyerekeimen, hogy milyen elképesztően részévé vált az életünknek a telefon, és egyébként a telefon az csak maga a futár, ha már függőségről beszélünk. Mert minden, ami benne van, azokat nevezném szereknek. És én azt szoktam mondani, hogy a legfontosabb lépés, amikor a függőségtől próbálunk szabadulni, hogy ne találkozzunk többet a futárral. És ugye ezt a telefon esetében nem nagyon tudjuk megtenni a mai világban. Amit meg tudunk tenni, az az, hogy beleteszünk egy ilyen természetes kontrollt. Én például, amikor felmegyek az állatokhoz, elég sok időt töltök fent az állatokkal, lovakkal, meg más állataink is vannak, meg az erdőben, akkor nem viszek magammal telefont. Amikor a családi körben vagyunk, akkor már nehezebb, mert csak mondok egy példát, előjön, hogy jaj, egy kép itt van, nézzük meg, akkor azzal már beleragad az ember, akkor már ezt is nézzük meg, azt is, jaj, közben jött egy hívás, és már szétcsúszott a program. Szóval, hogy ezt is így érdemes kontrollálni, hogy mennyire tudjuk azt elfogadni a családban, hogy most nem telefonnal ülünk az asztalhoz, vagy egyáltalán tartunk olyan alkalmakat, amikor nem használjuk a telefont. Ugyanakkor pont most, ahogy jöttem föl útközben, beszélgettem, a sógorom jött föl velem, és beszélgettünk erről a témáról. Ő egyébként indonéz, és mondjuk Jakartában, ott ha urbánus világról beszélünk, akkor ott egy 20 milliós városról beszélünk. Tehát elképesztő rálátása van neki is ezekre a témákra, meg a technológiára, és egész egyszerűen azt kell látni, hogy mi
ugye váltó generáció vagyunk. Tehát mi megéltük még azt is, amikor nem volt, nem hogy okostelefon, hanem még telefon sem nagyon, ugye a mi 50-es generációnk. Ugyanakkor a mai generációk, akik most születnek, ők már ezt nem tudják. Nekik ez teljesen evidencia lesz, hogy a telefonnal együtt kell élni, meg a telefon ugye az életünk része. Szerintem ez az egyik legnagyobb jövője a lovas coachingnak, hogy egyre nagyobb igényük lesz az embereknek arra, hogy kiszakadjanak ebből. Sőt, én merem azt mondani, hogy ma már ott tartunk, hogy nem kikapcsolódnunk kell, hanem bekapcsolódni. Bekapcsolódni önmagunkba. És a természetben való elcsendesedés luxus. Pedig volt idő, amikor az volt a természetes környezetünk. Így van. Nem is olyan régen. Tehát ha én a gyerekkoromban visszagondolok, akkor nekünk az volt a kikapcsolódás, meg a játék, hogy a nádasba tutajt építettünk, meg bunkert építettünk, és ott játszottunk. Az volt a kikapcsolódás. Fa tetejére föltettünk egy ilyen raklapot, és akkor fölépítettünk rá egy ilyen kis kaibát, és akkor onnan leengedtünk egy ilyen csörlőt, akkor azzal felhúztunk dolgokat, és hatalmas kaland volt. És ez, hát lássuk be, hogy ez volt 40 éve. Nem mondom, hogy nem irigykedem a mostani életed miatt, Szálkán. Most is egyébként építek a fára lombházat, folyamatban van az ügy, tehát hogy azért... Akkor a gyerekkori álom megvalósul. Igen, gyerekkori álom megvalósul, viszont azért fogom megépíteni ezt a lombházat, mert azt látom, hogy az ügyfelekkel egyre nagyobb igény van arra, hogy így más perspektívákat állítsunk be. És hogyha azt mondjuk, hogy most nem a lóval foglalkozunk, hanem nevezzük általános beszélgetés történik, akkor egy ilyen környezetben megint teljesen más. Tehát amikor föl tudunk menni egy kis házba a fa tetejére, és onnan letekinteni a környezetünkre, és szoktam is mondani, hogy letekinteni a környezetünkre, meg adott esetben máshonnan tekinteni saját magunkra. Felvenni egy új nézőpontot például. Így van. Én ismerem elég jól az életed, és ugye az alkoholfüggő, önbizalomhiányos városi ficsúrból egy teljesen új ember született, a lovas ember. Mesélsz nekünk arról, hogy néz ki egy átlagos napod? Ez szerintem sokak számára inspiráló lehet. A családom számára meg elég megterhelő. 4-kor kelek, mondjuk már egy kicsit korábban keltem, mert el akartam intézni az állatokat, mielőtt följövök, de nekem ez a 4 órás kelés, ez nem egy ilyen trendi dolog. Én ezt már elég régóta így üzöm. Egész egyszerűen szükségem van erre a reggelre ahhoz, hogy a napomat össze tudjam rakni, és mondjuk azt, hogy én olyan fél hét magasságában már megyek az állatokhoz, megyek ki a kutyákkal az erdőbe, rendezem a lovakat, és előtte nekem kell az a 2 óra arra, hogy ahogy a feleségem hívja, a reggeli szeánszaimat megcsináljam, és ebben elég sok minden van, mondhatnám a hideg zuhany, de például a hideg zuhany is, én nem azért zuhanyzok elsősorban hideg vízzel, mert jó pofa dolog, hanem az egyik oka, ami miatt hideg vízzel zuhanyzok, az az, hogy mindig, amikor állok a hideg zuhany alatt, akkor így végig gondolom azt, hogy egyébként hány ember van úgy, hogy még hideg zuhany se jut neki. A másik pedig az, hogy amikor kijöttem a hideg zuhany alól, akkor így átpesdül, azt szoktam mondani, hogy felpesdül a vérem, és képzeld el, hogy még azt is szoktam csinálni. Ezt nem minden nap, de mondjuk hetente 2-3-szor, hogy vannak ilyen mentolos olajaim, és akkor azzal utána átkenem a testemet, tehát képzeld el, hogy kijövök a hideg zuhany alól, és utána kap egy mentolos hatást, az elképesztő, és akkor hát utána bevallom férfiasan, hogy még így föl is szoktam magamat pofozni. De a felpofozás is nem egy ilyen önsanyargatás, hanem az, hogy akkor úgy, képbe kerül az ember. És akkor nézek bele a tükörbe. Akkor amit még nagyon szeretek így a reggeli rutinból, az a tibeti rítus. Van egyébként több gyakorlat. Én 3-4 tibeti rítus gyakorlatot szoktam megcsinálni. Az egyik nagy kedvencem az a forgás, amikor
két oldalra teszem a kezemet, és forgok a tengelyem körül, és utána megállok középen. Ez ugye egy egyensúly gyakorlat, egy ilyen jelenlét gyakorlat, elképesztő fókuszt ad így a napindításhoz, és azért nagy kihívás nekem, mert elég szédülős vagyok. Olyannyira szédülős, hogy mikor a gyerekekkel annak idején elmentünk a vidámparkba, apa fölült velük az első hullámvasútra, és utána feküdt egy padon. Na most ebből megcsinálok pár ilyen gyakorlatot, és utána ugye középen megállok egy szédülés után, akkor az is ad egy ilyen fókuszt. És hát ami elengedhetetlen, az a reggeli meditáció és imádság. Nem kell fel úgy nap, most már mondhatom, hogy ilyen 11-2 éve az életemben, hogy ne adnék hálát, és ne imádkoznék. Ma reggel miért adtál hálát? Vannak olyanok, amiért minden reggel hálát adok, ez ma reggel is így volt. Hálát adok azért, hogy egyáltalán élhetek. Hálát adtam azért, hogy ma reggel fölkelhettem. Ilyen egyszerű dolgokért. Hálát adtam a családomért. Hálát adtam azért, hogy ilyen csodálatos környezetben, ilyen csodálatos helyen élhetek. És hálát adtam azért, hogy ma ide jöhetek. Egy másik dolog, ami eszembe jut rólad, az Bali. Mert hogy te évek, mondhatom, hogy szinte évtizedek óta jársz Balira, ahol még nem volt szerencsém lenni, de az idei célok között szerepel. Mi az, amit Baliról nagyon sokan nem tudnak? Igen, a feleségem vezeti az utazási irodánkat, és ő egyébként sokkal többet jár Balira, mint én. Bali is nagyon érdekes, meg sokat tudnék beszélni róla, de sokkal érdekesebb az, ahol most voltam, mégpedig Sumba szigete. Ez Balitól 1 órányi repülőútra van. Azért is mentem el, mert tervben van egy lovas rehabilitációs központ, és ehhez keresünk helyszínt, és Sumba szigetét azért találtuk ideálisnak, mert van ott egyébként egy helyi lófajta, ez a Sandalwood póni, és arra voltam kíváncsi, hogy egyébként ott a ló hogy van jelen, hogy kezelik, egyáltalán alkalmas-e arra az a lófajta, és nagyon jó tapasztalatok voltak. De ami most ennél is fontosabb az az, hogy ott milyen körülmények között élnek az emberek, és egyáltalán mennyi minden impulzus ért ott ez alatt a 2 hét alatt. És tudod, például a legjobban, ami megragad bennem, az az, hogy mentünk az autóval, már így sötétedett, nagyon kietlen környék, utak is alig vannak. Szóval még ilyen nagyon, egyébként úgy is hívják, hogy elfeledett sziget, mert így hát az indonéz állam elfelejtett vele foglalkozni. És ahogy mentünk, egyszer csak láttam, hogy egy nagy csoportosulás, és egy ilyen kivilágított röplabdapálya. Mondtam a sofőrnek, álljunk itt meg. Kiszálltam, odaszaladtam, egy röplabda meccs volt. De ami miatt megragadott, az az, hogy mennyire jelen voltak az emberek. Egyetlen egy embernél nem láttam telefont. Gyakorlatilag, mintha az ember így visszament volna az időbe. És ez egy nem úgy kell elképzelni, hogy ez olyan röplabda meccs volt, ami BL meccs és hatalmas pénzek mögötte, hanem egy ilyen baráti röplabda meccs. De így több százan lehettek ott, és elképesztő szurkolás volt, elképesztő hangulat, és körülbelül 20 perc vagy fél óra is eltelt, mire szóltak már a többiek, hogy menjünk, mert engem annyira magával ragadott ez a természetes jelenlét, ami ott van. Ezek szerint visszatérsz még oda? Biztos, hogy visszatérek. És nagy valószínűséggel ennek a projekttervnek lesz is ott folytatása. Az azt jelenti, hogy nem csak Szálkán fogsz majd dolgozni emberekkel, hanem akár ott Bali melletti szigeten is? Én azt gondolom, hogy erre ma elég nagy az esély. Mit fog csinálni Csillag Sándor 10 év múlva? Egy olyan rehabilitációs központot fogunk megvalósítani és felépíteni, ahova az emberek olyan bizalommal tudnak fordulni a gyógyulásuk érdekében, ahova kevés helyen a világon, mert az a probléma, hogy nagyon sok ilyen rehabilitációs központ
állami finanszírozás, vagy esetleg alapítványi finanszírozásban működik, úgy kell ezeket elképzelni, mint bármilyen egészségügyi intézményt, kórházat, minden előnyével és hátrányával. Ugyanakkor én hiszek egy másik modellben. Hiszek egy olyan modellben, ahova az emberek nem csak gyógyulni mennek, hanem, ahogy korábban is mondtam, felépíteni az új identitásukat, és az új identitásuknak megfelelően megtalálni egzisztenciálisan is a lehetőségüket, és adott esetben egy saját vállalkozást indítani, vagy olyan munkát találni, ami igazán az ő önvalójukkal fit lehet, és megtalálják benne a számításukat. Elérkezünk most már a villámkérdésekhez. Előtte még egy meglepetést hoztam nektek, kedves nézők és hallgatók. Nagyon sok visszajelzést kapok arról, hogy inspirálóak a Karizma Podcast epizódok, elgondolkodtatnak, de nem sikerül azokat igazán beépíteni. Mert lehet, hogy nincs elég időd rá, vagy túl sok jó dolog hangzik el, nem tudod, hogy állj neki, hogyan tedd át a gyakorlatba azt, amit itt hallasz. És az utóbbi években arra jöttem rá, a saját példámból is tanulva, hogy egy podcast valójában annyit ér, amennyit megvalósítasz belőle. Szuper, hogyha meghallgatod Sanyival például ezt a beszélgetést, de hogyha nem változtatsz az életeden, nem építesz be valami apró szokást, valami változást, akkor ez csak egy podcast volt a sok közül. És az idei évben fontos célom, küldetésem, hogy a Karizma Podcast epizódokból minél több mindent megvalósíts. Ne csak hallgasd, hanem cselekedj. Ne csak hallgasd, hanem építsd be. Hallgatóból válj cselekvővé. És pontosan emiatt készítettem számodra egy online kurzust, ami ennek a módját lépésről lépésre bemutatja. Azt a módszert, amit én is használok évek óta, amikor megnézek egy podcastet, vagy meghallgatok bármilyen online tartalmat. karizma.hu/cselekszem. Menj fel erre az oldalra, és ott megtalálod a részleteket. Tehát karizma.hu/cselekszem. Sanyi, szerinted mitől lesz valaki karizmatikus? Szerintem attól, hogyha testileg, lelkileg, szellemileg koherensen egybe van, és ezt át is tudja adni másoknak. Mi volt a legjobb tanács, amit valaha kaptál? Jó kérdés. Sok jó tanácsot kaptam. Nagyapámtól kaptam azt, hogy szeresd az embereket. Ez átjön, ezt visszaigazolom. Mi az, amiben hiszel, és mások azt mondják rá, hogy ez őrültség? Szenvedélyesen hiszek abba, hogy bárki képes a változásra. Bárki. Mikor sírtál utoljára, és miért? Én nagyon szeretek sírni egyébként. Elképesztő felszabadító. Szerintem egy pár napja, amikor így tavaly meghalt a sógornőm, és őt emlegettük, akkor sírtam. Miért van szüksége a világnak Csillag Sándorra? Én mindig hiszek abban az ügyfélben, aki eljön hozzám. És hiszek abban, hogy mindig van valaki körülöttünk, aki hisz bennünk. És ez azért nagyon fontos, mert nagyon sokszor nem hiszünk önmagunkban. És az hozzásegít ahhoz, hogy valaki hisz bennünk. És azért merem ezt így mondani, mert amikor én a kis Sankó ugye a zsivány világát élte, akkor a nagyapám volt az, aki hitt bennem, és ő azt mondta, hogy ne bántsátok, mert meglátjátok, olyan fordulatot fog tenni, hogy a sapka leesik a fejéről. És ez egy dolog, hogy valaki hisz bennünk, de nagyon sokszor egy-egy mondat, egy-egy gondolat, ami ettől az embertől elhangzik felénk, az konkrétan képes megváltoztatni az életünket. Illetve az életünket majd mi fogjuk megváltoztatni, de hogy elindít bennünket. Lehet, hogy nem akkor, csak később, de az biztos, hogy nagy mértékben hozzájárul ahhoz, hogy meg tudjunk változni. Mi az a szokás, ami legpozitívabb hatással van az életedre? A mindennapi sport. Mi az, amit még senkinek nem meséltél el magadról? Például azt, hogy szerencsejáték függő is voltam. Hogyha abba az utopisztikus helyzetbe kerülnénk, hogy csak egy darab A4-es lap maradna utánad, akkor mi lenne az a 3 gondolat,
tanács, amit ráírnál arra a lapra? Az egyik az lenne, hogy ne törődj semmivel, csak indulj el. A másik az lenne, hogy csináld, fiam, csináld, belevaló, vagy neked való, csináld. A harmadik pedig az, hogy segíts másoknak. És végül, ha csak egy dolgot mondhatnál, akkor minek köszönheted a mai sikeredet? A hitemnek. Az Isten hitemnek. Sanyi, hogy lehet veled kapcsolatba lépni? Hogy lehet megtapasztalni a szálkai lovas coaching élményt? A lovasember.hu weboldalon keresztül én még ilyen hagyományos felületeken kapcsolódom. Ott megtaláljátok az e-mail címemet, illetve van egy felület, ahol tudtok velem kapcsolatba kerülni. Sanyi, köszönöm, hogy eljöttél, köszönöm, hogy megosztottad a gondolataidat, és kívánom, hogy minél több embernek segíts a lóval megküzdeni a függőségeikkel, és leszokni róluk. Köszönöm, hogy itt lehettem. A Karizma Podcast-tel egy fontos célom, hogy inspiráló, értékes, igazán jó embereket mutassak be számodra. Csillag Sanyi számomra abszolút egy ilyen ember. Ha kíváncsi vagy hasonlóan inspiráló Karizma Podcast epizódra, akkor hoztam neked egy másikat, és mindez annyi dolgod van, hogy kattints ide a képernyő jobb felső sarkába, és már indul is. Ez az. És ugye feliratkoztál már a YouTube csatornánkra.